Sziasztok, itt Dana 21, és most hardcore-ozni fogok először itt a lagásig. Eddig már kivágtam egy kevés kis fát, pályáztam egy kis követ, egy keveset. Csak azért, hogy be legyen udalmas fel így a kezdés, szóval kezdésig kivágtam, hogy maradjon egy kis kövem. Szóval legyen alapból egy kis kövem. És ezt a sorozatot nem egyedül fogom végigvinni. Lehet, hogy nem egyedül, de lehet, hogy egyedül, még nem tudom. Szóval függ, szerintem újat kell kezdenünk, és a Alexának a VP-ről fog futni a szaró. És akkor csak akkor lesz videó, ha ő fent ezt. Az én gépem azért nem lesz videó, szóval az én gépem azért erre futna a szerver, mert szóval az én gépem lassú egy kicsit. Nem az, hogy lassú, hanem nem ér elég lassan mindent. Úgyhogy azért. Szerintem itt fogok lakni. Addig. Igen, tudj, itt fogok. Egy olyan bánya. Hogy gondolom, ez süt egyek. Jó, lehet egy kutya meg, ez a kutya megvett egy birkát. Feltartalakítok, és akkor építek ide egy kis házikat. Minél hamarabb kéne találnom egy kevés kaját is. Meg akarnék éjjel halni, még az első napon. És akkor keresek egy kis kaját is utána. Tehát ellepedek. De nem van itt kaja, mert ha nincs, akkor én lájlok. Kaja. Jön esküntem, mert akkor még van benne. Ott, kaja. Itt tényleg van kaja, yeah. Menekültem. Gyorsan, lemetszem egy több. Lemetszem én is. Megölöm őket. Múlt boltával. Azt mondta az egészet, mert nem kell a hús. Ott! Gyere ide! Tudok sprintolni. Megöltem. Ide gyorsan lerakom a barkácsasztalt. Csinálok gyorsan egy kemencét. Berugok egy kis fával. Csinálok egy kis stikket. Csinálok egy csákányt. Egy fásot, én is kővásot. Egy kardot. Így majd úgy megy ez, az azért, hogy nem így akartam. Így eldobom és felveszem. Igen, megy. Ja. Inkább most már levágom, mint a tánet. Egy előre. Jó, és itt. Lassan kisül egy kis hús, és megyek tovább. És most csontvázat kell majd ölnöm, mert itt is a házam. Itt a hegyen. Itt is van egy bánya. Akkor jó, még itt vannak birkák is. Megölök egyet-kettőt. És szóval kettőt kell. Muszáj lesz kettő birkát megölnöm. És akkor most megyek vissza. Remélem ez a videó még máma fel fog kerülni. Most így. Veszem a fát. Szépen a barkácsasztalt, a kövecét is. Még tovább. Ezt a squidet kibírom. Van 3 tintám. Egy elegendő.
Tietysti bányahát. Más lenne. Szerintem én így olyan bánya mellé fogok költözni. Közel a telekhez. Például ide. Jó lesz. Ide fogok tudni költözni. Ide. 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 És ide. Várj, megmutatom a seed. Seed. Ez a seedje. Mert random generáltam rá a mappot. Ó, de jó. Van benne a kovács. Itt fogok lakni. Tökre jól néz ki ez a falu is. Hogy így ilyen dombos helyen van, és így a háza így nincsenek így összenőve, mint ez szokott lenni. Még itt ez nagy. Mindegy. Jó, ez az a nagy ház, jó van. Tudtam már, melyik ez a ház. Nem tudom. Itt a bánya. Wow. Itt bánya is van, csak itt a kút az a baj. Szerintem valahol itt fog lenni a házam. Építeni alapból majd egy kis kucskót. Van malac is, jaj. Akkor majd tudok malacot is szerítíteni majd, mert lesz léfám. Tehenet is, mert lesz búza, ami már van. Meg csirkét is, mert van veti magam. És szerintem burgolni nem kell semminek. És lerakom ide az ágyat. Aludt. Egyébként megcsináltam már. Szépen. Én szép nagy hálót szeretnék csinálni. Szépen, nem egy kicsit nagyot. Itt is meg már a répák. Akkor az így kell nagyotok. Szeretném meghalni. Úgyhogy szerintem közel lakok a falu. Közel lakok a faluhoz. Nagyon közel. Valahol itt. Ide, és ha ide felhúzom a házamat. Falu mellé szeretném. Így egy hegy mellé. Építsem majd bele, hogy itt, így ez tök zsír. Ja, ide el is kezdem. Nem ezt. Így. Addig nem megyek még lebányászni, hogy készebb lesz a házam. Mindig úgy szoktam. Először megépítem a házamat, ahol tudni fognak, hogy menjek, hogy hova menjek. És itt fogok lakni. De a barézőt nem rakom, csak az alapot. Amúgy már el is terveztem, hogy fogja kinézni a házam. Mert reméltem, hogy találok egy ilyen helyet. Találtam is szerencsére. Szerintem a következő videóban a házat építem. Ez itt a videónak a vége. Ja. Sziasztok! Itt a videónak a vége. Még várok egy kicsit. Mindent lepelek. Betelik a 10 perc. Sziasztok!